Muszáj beszélni? Muszáj. Jó. Úgy is készít belőle a hangot, mi? Ja. És F1-jel veszed? Jó, mi gyerekek, nézd meg ezt. 2 óra alatt építettük ezt a 6 darab obsidian blokkot, hát na. Ez itt a tévé, nézzük. Igen, Sharp-Aquos, ilyen 90 hüvelykes lett tévé. Kiválónak csináltuk. HD funkcióval, mindennel rendelkezik. Nincs karána. Karán. Tehát így. Akkor ez itten a fürdőszoba. Tehát még. Így. Nagyon jó. Nagyon jó. Oké. Mit csináltál? Ja, elvontad? Nem, az így jó. Így jó. Jó. Üldökkel. Aztán itt van egy ilyen izé. És mellé estem. Azaz. Hoppá, már elbasztam. Van egy kapu. Ott egy 2 lejáró, arra is, meg arra is. Van itt egy ilyen. Itt ami mi ez, vezeték. Itt is. Itt van egy hát én. Na. Csá.